Köszönöm szépen a szót, szeretettel köszöntök minden jelenlévőt. A cím kicsit hosszúnak hangzik, ám bátor módon megjegyezném, hogy kolléga az előző előadásában említette a keresztény társadalmi tanítást. Nemrégiben pár hónappal ezelőtt Mihály atya közreműködésével a Szent Lúza kollégiumban megalapítottuk a Prohászka Ottokár katolikus diákkört, amely Prohászka Ottokár szociális tevékenységének bemutatására és az egyház társadalmi tanításának bemutatására vállalkozik, és ezt mutatja be. És a héten vendégünk volt dr. Katalin professzor emerita, aki a 20. századi keresztény gazdaság változásairól adott nekünk ismertetést és tartott előadást. Ő az előadásában kifejtette és meg is említette, hogy az 1891-es Rerum Novarum 13. Leo Rerum Novarum kezdetű enciklikája úgymond a keresztény szociális tanítást, keresztény társadalmi tanításnak a magna chartájaként tekinthető, és azért mondom most ezt, mert a keresztény társadalmi tanítást, mint látni fogjuk, több fontos fejezetre tagolódik, legyen az például a gazdasági helyzet, ahogy dr. Katalin tanárnak bemutatott, környezetvédelmtől kezdve a politikai közösség, nemzetközi közösség és a háború és béke a nemzetközi közösségen belül, és a béke támogatásának előmozdítása. Na most a címem, az előadás címe az hosszúnak hangzik, ám mégis két dologra bonthatjuk le, hogy a háború és béke, az egyház a háború és a béke konfliktusokban milyen közvetítő szerepet vállal és milyen tanítása a háborúval és a békével kapcsolatban. Ugyanakkor két fontos egyházi dokumentumnak az értelmezése, ez azt a célt szolgálja, hogy a 20. században az egyház társadalmi tanításában a háború és béke megítélésében a 20. század második felére jelentős módosulás következik be. Amikor a háborús béke szót meghallja az ember, első sorban Lev Tolsztoj háborús béke című híres műve jut az eszünkbe. Ez mégsem ilyen egyszerű, a háborús békének a kérdése és megítélése. A fegyveres konfliktusoknak és a nemzetközi jog kapcsolatában a nemzetközi jog atyának, Hugo Grotius tekinthetjük, aki a háborús béke jogáról című művében 1626-ban két általános és nagyon fontos elvet fektetett le. Az egyik az igazságos háború, a másik az igazságtalan háború tana volt. Az igazságos háborúnak vélte ő a védekező háborút, igazságtalan háborúnak pedig a támadó, agresszív jellegű háborúkat. A nemzetközi jogi normák egyébként megkülönböztetnek két alapfogalmat, a jus ad bellum és a jus in bello fogalmát. A jus ad bellum az a fegyveres erő alkalmazásához való, tehát a háborúhoz való jogot mondja ki, a jus in bello pedig a fegyveres erőszak háborúban való alkalmazásának jogát. Nem mennék bele ennek a két fogalomnak a tárgyalásába. Nemzetközi jogilag úgy néz ki, hogy a 1899-es és az 1907-es hágai egyezményeknek a normái és a 20. századi kiegészítések vonatkoznak nemzetközi jogilag a háború fogalmaira és megítélésére. A vallások, különböző valláshagyományok a háborúról eltérő szabályrendszert és tant dolgoztak ki. A hinduizmusban olyan szabályrendszert védhetünk fel, amely az azonos fegyvernemekre vonatkozó szabályokat kiköti, vagy a menekülő katonákat nem szabad meggyilkolni. A buddhizmusban az öt alapelv közül az egyik, az, hogy a háború és az emberölésnek a tiltása az nagyon lényeges. A görög-római vallásban, mint tudjuk, a békének és a háborúnak külön istenei jelennek meg. A zsidó és a keresztény felfogás ebben eltér, erre fogok majd visszatérni az egyházzal kapcsolatban. Az iszlámról ugye már tudjuk, a szent háború, a dzsihád fogalmával egy megint más kép az eszünkbe, és más tartalommal telítődik ez meg. Most a zsidó és keresztény felfogásban ez úgy kristályosodik ki, ahogy Szent Pál a kolosszai védékhez írt levelében ezt megfogalmazza. Nem olvasnám föl ezt az idézetet. Ennek a tanúságnak a hangsúlyozására törekszik a katolikus egyház, mint 2000 éves egyház, és azt fogjuk megvizsgálni, hogy ezt az alapelvet hogy valósította meg a 20. században. A konfliktusok, a katolikus egyház tevékenysége a 19. században a konfliktusokkal kapcsolatban úgy merült fel, a 9. Pius, aki olvashatóan 1846-tól 1878-ig volt pápa, már próbált egy közvetítő szerepet játszani a német-francia konfliktusban a 19. század második felében.
és 13. Leó volt az, aki 1878-1903-ig volt pápa, aki a német, francia és a spanyol-portugál összeütközéseknél próbálkozott sikertelenül végeközvetítő tevékenysége, és az 1881-es Diuturum Illud enciklikában föl is ajánlja a pápaságnak ezt a közvetítő szerepét. És ugyanakkor azt kell tudni, hogy a 19. században az egyház még elítélte a támadó háborút. 12. Pius volt az, aki 1939-1958-ig volt pápa. Egyébként 12. Piusról azt kell tudni, hogy egy nagyon sokoldalú, nagyon művelt ember volt, diplomata tevékenységet látott el. Ezt azért tehette meg, ugyanis 1929-ben a Lateráni Egyezménnyel az akkori fasiszta államban az egyház megkötötte a Lateráni Egyezményt, ezáltal létrejött egy nagyon mini állam, amit ma Vatikánnak nevezünk, 0,44 négyzetkilométerről van szó, és ettől kezdve a pápák és a Vatikán diplomáciai kapcsolatokat létesíthetett mind nemzetközi szervezetekben, mind államokkal, a nunciatúrák révén, és az előbb említett 12. Pius pápa például a Münchenben volt nuncius, és akkor átélte a Bajor Tanácsköztársaságnak a borzalmait, és akkor szilárd elhatározása volt az agresszióval szemben. Fontos tőle megjegyezni az egyik idézetét, amelyben azt mondta, hogy a békével még nem veszett el semmi, de a háborúval minden elveszhet. Ez tükröződik jelmondatában is, az Opus Justitiae Pax, a béke az igazságosság gyümölcse volt, és az olvasható két enciklikájában, a Vir Bellender Sorge és a Divini Redemptoris enciklikában elítélte a nácizmust és a kommunizmust. Jól látható, hogy a német címet viselő enciklika az egy különálló enciklika volt, mert eddig minden egyes egyházi állásfoglalás latin nyelvű címet viselt, ez volt az első, amelyik német volt, azért, hogy kihangsúlyozza a nácizmusnak az elítélését. 12. Piusnál még megemlíthetjük a karácsonyi béke üzeneteit, valamint a rádióbeszédeit, amik azért is voltak, mint különös jelentőségűek, hiszen az 1956-os magyar forradalom és szabadságharccal kapcsolatban is állást foglalt. 12. Pius követő 23. János pápa 1958-63-ig volt az egyház feje. Jelentős változást hozott 12. Pius háborús béke megítélésével kapcsolatban. Azt kellett tudni eddig a háborús békével kapcsolatban 1917-ben egy bolsevik push történt Oroszországban, létrejött a Szovjetunió később, és ugyebár majd a második világháború követően egy kétpólusú világberendezkedéssel egy ateista magatartás feszült szembe az egyházi állásponttal, és 12. Pius, amikor a hidegháború időszaka elkezdődött, 1956-ban például a berlini válság időszakában olyan mélyreható és nagy volt a konfliktus a két ideológia között, hogy 12. Pius felvetette például a nagyobbik rossz elkerülése véget, az atomfegyverek bevetését az ellenséges hatalommal szemben. Tehát itt már azt látjuk, hogy az egyház esetleg engedélyezi a támadó háborúnak a fogalmát, és nem tiltja a támadó háborút, természetesen a védekező háborút különösen kiemelte, és azt jogosnak tartotta, de itt már jogossá vált 12. Pius tanításában a támadó háború, a nagyobbik rossz elkerülése vége. És a legnagyobb változás, amely a címet is viseli, 23. János enciklikája fogja hozni ebben a kérdésben. A jelmondatában nagyon jól tükrözi, hogy a egyszerű ember révén milyen változásokat és milyen egyház politikát fog folytatni. Második vagy 23. János pápa volt az, aki 1959-ben egyébként összehívta a második vatikáni zsinatot, amely 1962. október 11-től 1965. december 8-áig tartott, és ez a második vatikáni zsinat volt az, amely alapján a mai egyház tanítása működik, és a mai egyház tanítását olvashatjuk. 23. János pápának pedig a legfontosabb dokumentuma, legfontosabb enciklikája az 1963-ban kiadott Pacem in Terris enciklika volt, amelynek a fő témakörei az emberek közötti rend, az egyének és a közhatalom viszonya, az államközi kapcsolatok és az emberi kapcsolatok és a politikai közösség voltak.
23. János pápa enciklikájának legfontosabb változásai háborús béke megítélésével kapcsolatban az volt, hogy ő az enciklikájában, leírásaiban soha nem említette meg az igazságos háború tanát, nem beszélt erről a kérdésről, ezáltal lényegesi változást hozott be a folyamatokban, és 12. Piusnak a esetleges támadó háborúról szóló felfogását, elítélésre is vezette, nem beszélt róla, így megváltozott az egyháznak az álláspontja. Ugyanakkor kiemelte a fegyverkezésnek a csökkentését és a leszerelést. Ez nagyon fontos volt, ugyanakkor a Szovjetunió vezetője ekkor már Hruscsov volt, és a Vatikán és a Szovjetunió között ekkor jöttek létre egy kis közeledések a kétféle kapcsolatban, és Hruscsovval megkezdte 23. János már a tárgyalásokat. Hát most szeretnék bejönni. A második vatikáni zsinat, amit elmondtam, 1962-től 65-ig tartott, és 23. János pápa bekövetkezett halálakor, 63-ban, 6. Pál lett az egyház feje, aki a második vatikáni zsinatot, mint tudjuk, 65-ig tartott, a záró szakaszait levezette, és az egyik enciklikájában, a Populorum Progressio-ban, például a népek elnyomásának a kérdését, a fejlődés meghatározását, a mit nevezhetünk fejlődésnek, akkor már a harmadik világ problémái, szegénység, most ugyancsak támadó háborúnak az elítélését ugyebár megemlítette, de ami a legfontosabb volt, hogy 6. pápában már azt mondta, hogy a forradalmak erkölcsileg indokoltak, a nyilvánvaló és húzamos önkényuralom ellen irányulnak, amely sérti az ember alapvető emberi jogait és súlyosan károsítja a közjót. Tehát a forradalmaknak jogosnak tartotta, ugyanakkor továbbra is elvetették a támadó háború fogalmát és a védekező háború fogalmát tartották jogosnak. És végezetül a második vatikáni zsinat dokumentumai között az utolsó konstitúciót láthatjuk, utolsó konstitúciónak a címét láthatjuk fenn, a Gaudium et Spes konstitúciót, amely a lelkipásztori konstitúció az egyházról a mai világban, az egyház társadalmi és nemzetközi szervezetekben való részvételét is említi. A Gaudium et Spes tartalmazza, hogy a háború elkerülését nemzetközi intézménynek kell biztosítania, és minden háborúbeli pusztítás céloz meg Isten elleni bűn, a fegyverkezési verseny és az emberi nem legsúlyosabb csapása, a háború általános tilalmát mondja ki, és a nemzetközi tevékenységeket szorgalmazza. Ugyanakkor azt is megemlíti, hogy az egyháznak jelen kell lennie a nemzetközi közösségben. Miért volt fontos ez? Azért volt fontos, mert ahogy halad elő az idő a 20. században, 1945-ben, mint tudjuk, létrejött az ENSZ, és az Egyesült Nemzetek Szervezetében a Vatikán, mint önálló állam részt vesz, mind az Európai Unióban, Európai Tanácsban, az ENSZ-ben, és az ENSZ kirendeltségei közül például New Yorkban, Genfben és Bécsben is van kirendeltsége, és az UNESCO-val is, és a WTO-val is tart fenn kapcsolatokat. Miért teszi ezt? Azért, hogy az említett egyházi állásfoglalásot megvalósítsa, és törekedjen arra, hogy a nemzetek közötti béke megvalósuljon. Mindez, akik részt vesznek Szent Misén, hallják is a Győzelemről énekeljen című énekben, hogy az alábbi szavakat, hogy forrasz egyéb békességben minden népet és nemzetet. Ez az egyház társadalmi tanításának a háborús békével kapcsolatban adott válasza, az, hogy minden támadó és agresszió elítélendő, ezért a nemzetközi közösségekben részt vesz az egyház, és támogat minden olyan tevékenységet, amely az agressziót, a szegénységet sújtja, és a Krisztustól kapott tanítását kamatoztatva használja fel a nemzetközi közösségekben és a társadalmi életben is. Az egyházbeli állásfoglalásáról az alábbi dián olvashat a nézőközönség. Ez egyébként a katolikus katekizmusnak a 2307-es pontja, nem jöttem oda. Ezt az álláspontot vitte később tovább II. János Pál pápa is, aki az 1992-ben írt Catesimus Annus kezdetű enciklikájában ugyancsak átveszi a tanokat, és azt lehet mondani, hogy a 20. században tehát a nemzetközi szervezetekben való képviselettel és az egyháznak olyan állásfoglalása módosult a háborús béke megítélésével kapcsolatban,
hogy minden olyan agresszió elítélendő, amely más népeknek az elnyomását szolgálja, és a védekező, tehát az önvédelem jogosságát hangsúlyozni kell, meg kell védeni az embereknek az egyéni jogait. Köszönöm szépen a figyelmet!